mögött. Mi bevesszük magunkat a várainkba. Ez lenne a legbölcsebb. Mert csak egy bolond ütközne meg velük nyílt csatamezőn. Hagynák a várakat. Városról városra járnának fosztogatva és gyújtogatva. Megölnének minden férfit, aki nem tudott kőfalak mögé bújni. Vinnék a termést, a jószágot, az asszonyokat és a gyermekeket elhajtanák rabszolgának. Meddig tartana ki a 7 királyság népe távol levő királya mellett? A falak mögött rejtőző gyáva király mellett? Mikor döntenének úgy az emberek, hogy Viserys Targaryen a birodalom jogos királya? Létszámfölényben lennénk. Melyik a nagyobb szám? Az 5 vagy az 1? Az 5. 5. 1. Egy hadsereg. Egy igazi hadsereg élén. Egyetlen vezérrel. Egy cél érdekében. A mi célunk meghalt az őrült királlyal együtt. Most annyi hadseregünk van, ahány ember, akinek arannyal teli az erszénye. Mindenki valami mást akar. Atyád a világot akarja uralni. Ned Stark el akar futni és a hó alá temetkezni. Te mit akarsz?